Copyright penguinaudiobook.com. Sziasztok, elvitelre szeretnék rendelni. Persze. Mit szeretnél? Egy csirke rizses tálat kérek. Levest vagy salátát szeretnél mellé? Salátát, kérem. Nem hagyma. Valami innivaló? Egy kis üveg vizet kérek. A végösszege $12. Mennyi időbe telik? Körülbelül 15 perc. A nevedet fogjuk szólítani. Sziasztok, elvitelre szeretnék rendelni. Persze. Mit szeretnél? Egy csirke rizses tálat kérek. Levest vagy salátát szeretnél mellé? Salátát, kérem. Nem hagyma. Valami innivaló? Egy kis üveg vizet kérek. A végösszege $12. Mennyi időbe telik? Körülbelül 15 perc. A nevedet fogjuk szólítani. Jó reggelt! Jó reggelt! Kávé? Igen, kérem. Ejjel! Tessék! Éhes vagy? Igen. Mi a jó ma? Palacsinta vagy tojás és pirítós. Veszek tojást és pirítóst. Hogy akarod a tojást? Kódolt. Kérem. Barna kenyér vagy fehér kenyér? Barna kenyeret kérek. Van valami innivaló hozzá? Egy kis narancslé. Rendben. 5 perc múlva jön. Köszönöm szépen. Szívesen. Élvez? Jó reggelt. Jó reggelt! Kávé? Igen. Kérem. Ejjel. Tessék! Éhes vagy? Igen. Mi a jó ma? Palacsinta vagy tojás és pirítós. Veszek tojást és pirítóst. Hogy akarod a tojást? Kódolt. Kérem. Barna kenyér vagy fehér kenyér? Barna kenyeret kérek. Van valami innivaló hozzá? Egy kis narancslé. Rendben. 5 perc múlva jön. Köszönöm szépen. Szívesen. Élvez? Hello! Mi van ma? Hello. Tészta, rizs és gombóc. Mi a legnépszerűbb? A tészta csirkével. Csípős. Egy kis. Kevésbé csípőssé tudom tenni. Igen, kérem.
Nem túl fűszeres. Nagy vagy kicsi adag? Kicsit, kérem. Ital. Egy hideg teát kérek. Ez $6. Tessék. Foglaljon helyet. Hozom neked. Köszönöm. Nagyon jó az illata. Jó étvágyat. Hello. Mi van ma? Hello. Tészta, rizs és gombóc. Mi a legnépszerűbb? A tészta csirkével. Csípős. Egy kis. Kevésbé csípőssé tudom tenni. Igen, kérem. Nem túl fűszeres. Nagy vagy kicsi adag? Kicsit, kérem. Ital. Egy hideg teát kérek. Ez $6. Tessék. Foglaljon helyet. Hozom neked. Köszönöm. Nagyon jó az illata. Jó étvágyat. Szia! Ez a főzőtanfolyam kezdőknek? Igen, szívesen. Kérem, vegye fel a kötényt. Köszönöm. Mit főzünk ma? Friss tésztát készítünk paradicsomszósszal. Soha nem készítettem még tésztát nulláról. Ne aggódj, könnyebb, mint azt az emberek gondolják. Kell valami speciális szerszám. Csak egy sodrófa és egy éles kés. Mindennel készen vagyunk. Hány hozzávalóra van szükségünk a tésztához? Csak 3, liszt, tojás és egy csipetsó. Ez egyszerűen hangzik. Mi van a szósszal? Csak paradicsom, fokhagyma, friss bazsalikom és olívaolaj. Mossak kezet először? Igen, kérem. Ott van a mosogató. Meddig tart az óra? 2 óra, benne az idő, hogy élvezzük, amit készítettünk. Szia! Ez a főzőtanfolyam kezdőknek? Igen, szívesen. Kérem, vegye fel a kötényt. Köszönöm. Mit főzünk ma? Friss tésztát készítünk paradicsomszósszal. Soha nem készítettem még tésztát nulláról. Ne aggódj, könnyebb, mint azt az emberek gondolják. Kell valami speciális szerszám. Csak egy sodrófa és egy éles kés. Mindennel készen vagyunk. Hány hozzávalóra van szükségünk a tésztához? Csak 3, liszt, tojás és egy csipetsó. Ez egyszerűen hangzik. Mi van a szósszal? Csak paradicsom, fokhagyma, friss bazsalikom és olívaolaj.
Mossa kezet először. Igen, kérem. Ott van a mosogató. Meddig tart az óra? 2 óra, benne az idő, hogy élvezzük, amit készítettünk. Jó reggelt! A zöldségek frissnek tűnnek. Jó reggelt! A tegnapi farmomról. Mennyibe kerül a paradicsom? Kilónként $3. 1 kilót kérek. Még valami? Igen, 2 nagy hagyma. Ezek nagyon édes hagymák. És egy kis friss bazsalikom. Tessék! Szagold meg! Váó, nagyon szép. Te is kérsz kenyeret? Igen, egy kis cipó. Ez összesen $9. Tessék. Köszönöm. Köszönöm. Jövő héten találkozunk. Jó reggelt! A zöldségek frissnek tűnnek. Jó reggelt! A tegnapi farmomról. Mennyibe kerül a paradicsom? Kilónként $3. 1 kilót kérek. Még valami? Igen, 2 nagy hagyma. Ezek nagyon édes hagymák. És egy kis friss bazsalikom. Tessék! Szagold meg! Váó, nagyon szép. Te is kérsz kenyeret? Igen, egy kis cipó. Ez összesen $9. Tessék. Köszönöm. Köszönöm. Jövő héten találkozunk.